Szeretettel köszöntelek benneteket, ez itt az Aranyút Podcast sorozatunk Beszélgetések Monával, én pedig Csiri Mónika vagyok. Sziasztok! Szia Mona! Szia! Visszautalnánk megint az előző beszélgetésre, ugye az életfeladatról beszélgettünk, ott jól egy kicsit össze is zavarodtam, hogy életfeladat, most akkor megkérdezném tőled, hogy sorsunk. A sorsunk meg van-e írva? Hogy erről beszéljem el nekem, légy szíves egy kevesetben, mert annyi kérdés van bennem, de félek, hogy ilyen buta kérdéseket tennék fel, de különben buta kérdéseket lehet feltenni, mert abból tanulunk. Igen, nyugodtan bármit. Közbe fogok vágni lehet néha, amit mondasz, és erről a sorsunkról meg van írva, nincs megírva. Jó, ugye az előző podcastban beszéltünk arról, hogy az életfeladat, hogy van-e életfeladat, és ugye ott egy kicsit olyan zavar volt, hogy igenis, meg nem is, de hogy tulajdonképpen abban a formában, ahogy az emberek gondolják, hogy én azért születtem, hogy fodrász legyek, vagy orvos legyek, vagy gyógyszerész, vagy bármi, ilyen értelemben nincsen. Az életfeladat mindig az a feladat, amiben vagyunk, ahol tartunk a tudatossági szintnek megfelelően, amilyen tapasztalatot vonzunk be annak érdekében, hogy fejlődjünk lelkileg, szellemileg, tehát spirituális szempontból mindig az a feladatunk, azzal van feladatunk. Ha meg kell valamit haladni, vagy meg kell érteni, vagy el kell engedni, vagy el kell fogadni, vagy meg kell bocsátani, tehát nagyon sok dolog van egy-egy tapasztalatban, ami feladat tulajdonképpen, tehát mint életfeladat, nem egy munkaterület, hanem inkább azt mondanám, hogy egy önkifejezési mód, ugye ezt hívom én inkább hivatásnak, hogy miben tudom kifejezni azt, aki vagyok, olyan mértékben, ami a legjobb tudásom szerint van. És akkor nyilván egy olyan szakmát választunk, vagy egy olyan területet választunk, amiben ez az önkifejezés létrejöhet és megvalósulhat. De ez, bocsánat, nem csak a szakmára vagy a hivatásunkra vonatkozik. Nem, az önkifejezés az lehet az is, hogy például megtanulsz táncolni, vagy a sport, vagy egy életmódot változtatsz, és akkor az életmódon keresztül éled meg a legjobban az, hogy igen, rájössz arra, hogy szeretnél élni, és megmered tenni. Tehát itt vannak a feladatok, hogy én meghaladom azokat a korlátaimat, azokat a félelmeket, bizonytalanságot, hogy tudok-e döntéseket hozni. Nagyon sokan, sőt azt mondanám, hogy az eddigi tapasztalatom az, hogy borzasztóan nem tudnak döntést hozni az emberek. Tehát annyira döntésképtelenek, de a legapróbb dolgokban is. Na, és akkor ugye így ilyen értelemben persze van feladat, de nem olyan mértékben, ahogy az emberek gondolják, vagy elképzelik. Ugye ezért van az, hogy a Mátrix egyébként azt jelenti, hogy mátrika, tehát a meg nem értett anya, az a női minőség, ami a teremtésben, vagy magában a létezésben maga a teremtés folyamata, ez a mátrika. És a meg nem értett anya az a kommunikáción keresztül, ugye, hogy nem értjük egymást, hogyan kommunikálunk, mit gondolunk, te gondolsz valamit, én is gondolok valamit, erre szoktam azt mondani, hogy ha azt mondom, hogy gondolj egy ajtóra, lehet, hogy neked egy piros, műanyag ajtó jut eszedbe, a másiknak egy nagy fakapu, a harmadiknak nem tudom, ugyanaz az ajtó, mert a funkcióját betölti, de tulajdonképpen mégsem. Tehát itt a kommunikáció és a megértés az nagyon-nagyon fontos, hogy egyről beszéljünk, egyként gondolkodjunk. Itt van az egység, hogyha egy hullámhosszra kerülünk, akkor ugye nyilván akkor tudunk azon a szinten együtt működni, hiszen ugyanazt képviseljük, ugyanazt a minőséget képviseljük. És akkor itt jön be az, hogy van-e sorsunk, ugye, hogy egyáltalán meg van írva, hát én megmondom őszintén, 2007-ben, mikor legelőször kint voltam Indiában, akkor én elutaztam Vatisvarankolyba, ahol a piramisokban megtalálták a sorsleveleket, ugye a pálmaleveleket, mert borzasztó kíváncsi voltam rá, hogy na akkor van-e valami olyan dolog benne, nyilván az, hogy egyáltalán van-e sorslevelem. És ugye tulajdonképpen a legenda az,
erről, hogy azok az emberek, most már ugye a világ, 2007 óta az már elég régen volt, de hogy az a legenda róla, hogy aki eljut Indiába, és a könyvtárból kikéri a sorslevelét, azoknak mindenkinek van pálmalevele, vagy ez ugye pálmalevélre vannak írva, és ezeket időközönként megújítják, akik olvassák a pálmalevél olvasók, és ennek is megvan a rendszere, hogy apáról fiúról száll tulajdonképpen a pálmalevél olvasás, mert ez egy nagyon nehéz dolog, ugye ott tamil nyelven, ótamil nyelven írják ezeket a pálmaleveleket, vagy sorsleveleket, és ezeket fordítják le aztán ugye hindi nyelvre, vagy szanszkrit nyelvre, és akkor onnan fordítják a külföldieknek arra a nyelvre, angolul legtöbbször, hogy értelmezhető legyen, és ezek olyan, mint az Ó-magyar Mária síralom, ugye ilyen énekszerűen olvassák föl ezeket, hiszen ezek így tartalmazzák. Úgyhogy nagyon érdekes volt maga az utazás is, meg az egész dolog, hogy hogyan ugye új lenyomatot vesznek, és akkor az új lenyomat alapján, mivel mindenkinek egyedi az új lenyomata, a DNS-et, stb., és akkor így kezdik el megkeresni. Nyilván van még egy-két adat, ami asztrológiai jegyből is nagyon sok minden, na mindegy, és a lényeg, hogy én akkor nekem ott nem volt a pálmalevelem, én később kérettem, vagyis hát kerestettem, és akkor 2012-ben, tehát rá 5 évre találták meg ezt a sorslevelet, nagyon érdekes dolgok voltak benne. Ilyenkor mindig elcsodálkozik az ember, de ha őszinte akarok lenni, akkor most vagy nálam van a hiba, vagy aki írta nekem a pálmalevelet, abba volt a hiba, állítólag 5000 éves volt, vagy tényleg az ember meg tud ugrani dolgokat, és én inkább az én saját tapasztalatomat tudom most erről az egész sors dologról elmondani, hogy ez hogyan működik, de ahhoz vissza kéne nyúlni megint a teremtés pillanatához, és ugye nagyon a tudomány azt mondja, hogy volt egy ősrobbanás. Hát ez is nagyon-nagyon kétségbe vonható, mert ha nincs kezdete az életnek és vége, ha nincs születés és halál, akkor hol volt az a teremtés robbanása, vagy hogy valami egy robbanásba előjött. Ez nem teljesen valós ilyen értelemben. Viszont maga a teremtés az egy kiáradó folyamat, és egy visszahúzódó folyamat is. Tehát ebből van egy állandó mozgás. Ugyanúgy, mint ahogy nekünk is van auránk, csakráink, amiken közlekedik, áramlik tulajdonképpen az életerő. Ugye van egy yin és egy yang mozgása, egy befogadó, kiáradó mozgása. Ugyanúgy teremtésben ez tartja fönt ezt az örök mozgást, örök létezést, amiben tulajdonképpen őserők jönnek létre, tehát abban a pillanatban, amikor van egy ilyen mozgás, az őserők, a fenntartójuk, és akkor itt majd lehet beszélni a dimenziókról, a létsíkokról, a párhuzamos valóságokról, és egy csomó mindenből, de ebben most nem éljünk, mert ez egy annyira összetett és annyira mély téma, amiben, hogyha belefogunk, akkor szerintem itt ülhetünk még napokig, mert nagyon sok mindent lehet róla beszélni, de nyilvánvaló fogunk majd ezzel is foglalkozni a következő podcastokba. De valójában maga, hogy van-e sorsunk, igenis, meg nem is. Meg van-e írva a sorsunk, igenis, meg nem is. És ezt meg kell szokni, tehát ezt meg kell szoknunk, hogy amit elmével fel tudsz fogni, az addig a határig, addig befogadó vagy, és ami már az elme határain túl van, azt már nem tudod felfogni. És az élet az ilyen, hogy az életet az elméddel nem lehet felfogni, az életet egy dolog lehet, hogy élni tudod. És hogyha éled az életet, akkor tágul ki egy olyan fajta rálátás, megtapasztalás az életedben, hogy valójában ez már nem is megtapasztalás, hanem egy létezési forma. Ez a vagyok állapota, hogy vagyok, létezem, és ami bejön, az bejön, ami kimegy, az kimegy, és egy állandó változásban, egy folyamatban vagyok, így tulajdonképpen tudok áramlani. Na most amikor egy megtestesülés van, valamilyen forma világban, most jelen pillanatban beszélünk a fizikai dimenzióról, mert nyilván most itt vagyunk testben, ugye ide fókuszálódik a tudat nagyobb része,
És itt van dolog, úgymond, hogy bizonyos dolgokat meghaladjunk, és ezek a meghaladások a fejlődésedet szolgálják. De valójában nem tudsz fejlődni, mert nincs hova fejlődnöd. Tehát, hogyha egyszerűen csak felismerni tudsz dolgokat, felismerni a korlátaidat, hogy ráláss, hogy te korlátlan létező vagy. Tehát minden fordítva van, és az embereknek az elméje lineárisan gondolkodik, azt mondja, hogy van a múltam, a jelenem, a jövőm, innen kiindulok, és valahova megyek, valahova tartok, de hogyha egyszer csak az ember elkezd felébredni, akkor ez már nem egy lineáris dologgá válik, hanem egy sokkal több dimenziós látásmóddá, amiben tulajdonképpen rálátsz az egészre, hogy hogyan működik, vagy hogy egyáltalán mi a lényege. És ilyen értelemben a sors sem olyan, hogy most meg van írva, kőbe van vésve, és én azért születtem ide, mert ez a sorsom, és az én sorsom a szegénység, a másiknak a gazdagság, az egyik embernek az a sorsa, hogy most ott szenvedjen, és egy mit tudom én, bántalmazó családba szülessen, a harmadiknak meg az, hogy milyen jólétben van, és minden sikerül neki. Amikor ugye apukámról beszéltünk, amikor végignéztem, ugye ott voltam vele a halál pillanatában, és átéltem a halál folyamatát, és ezt az alagút élményt. Egyébként nagyon érdekes, mert ez ugyanúgy működik, és akkor azt hiszem abban a podcastban nem mondtam el, hogy valójában mi volt ez az alagút élmény. És az volt ez az alagút élmény, hogy van én úgy hívom, hogy egy reinkarnációs csillag. Egy nagyon pici, apró pont, amiről beszéltem, hogy az elkezdett felszakadni, hogy a szív és a napfonat között elkezdett gyorsulni egy ilyen fényes rész, ami tulajdonképpen tárolja, tartalmazza azokat hát mondjuk úgy, hogy kódokat, információkat, ami tart minket itt a fizikai létezésünkben, a fizikai testhez költ, ugye ebből jön ez a köldögzsinór, ugye az anyamébe, mint fizikai táplálék, ugye onnan táplálkozunk, és van egy ezüstszálunk, ami az asztrál testünkhöz is kapcsolat, tehát az összes testtel össze van kapcsolva egyébként, de nem engedi, hogy mondjuk amikor alszol, akkor lecsatlakozz ugye a fizikai testről, hanem szépen visszajössz. Mikor ébredsz, és tulajdonképpen ez végigmegy a Sushumnán, ugye a prána csatornáknak is hívják, ami a gerinc mentén halad, ehhez kapcsolódnak ugye a 7 fő csakra, ami tulajdonképpen több csakránk van nyilvánvaló, de ami a fizikai testhez kapcsolódik, ez a 7 fő, ez a 7 dimenzió, a 7 szint, a 7 életterület, a 7 fénysugár, ugye a fénysugárnak a spektrum színei, ami megint csak kódok, információs kódok, tehát minden mögött információval, ez a mátrika, ez a mátrix tulajdonképpen. És amikor meghal az ember, de ugyanez van a megvilágosodásnál, ugyanez történik, csak kicsit másképp, mert ott nem fizikailag nem halsz meg, hanem felébredsz fizikai testbe, tehát ott megcsinálod a kereszthalálodat. Viszont amikor meghalt apukám, akkor ugye ezzel indult, és tulajdonképpen végigélhettem ezt a folyamatot úgy, hogy nekem nem kellett elhagynom a fizikai testemet, nem haltam bele, viszont az alagút élmény abból adódik, hogy ezen a csatornán, úgymond a Sushumnán, ahogy halad végig az a részünk, úgymond egy reinkarnációs rész, vagy egy lélekrész, nevezhetjük ezt is, de ez sem jó kifejezés igazából, akkor egy sötét alagútnak érzékeled tulajdonképpen, ahogy végigmegy a csakrákon keresztül, és följut ugye a harmadik szemhez, és utána a kapun, és nem a csakrán, mert a koronát nem csakrának hívják, hanem kapunak tulajdonképpen megnyílik, és akkor önmagára ébred az egyén, és pont nem személyt mondok, mert a személyiséged azt az ego építi fel. Tehát mikor már az ego kialakul, akkor ugye az elme építi fel a személyiséget, a személyiség az ego, és így tovább, de hogy erről is fogunk beszélni, hogy tisztázzuk a fogalmakat tulajdonképpen. És akkor lesz az, hogy ráébredsz, hogy ez a fény, ez a szeretet állapota, ez te magad vagy. Tehát mondhatjuk ezt őrangyalnak, de te vagy a saját magad őrangyala. Tehát egy magasabb szinten te irányítod az életed, és a sorsodat is te irányítod. Tehát nem lehet más a sorsod, mint te saját magad. Maga a tudatosság, maga a tudat.
ami felépíti az elmét, felépíti a formavilágot, a teremtést, működteti, az elemeket, az őserőket, amiből összeáll a fizikai tested, az anyagi valóságot, a dimenziókat, tehát maga a sors tulajdonképpen nem egy valami időszerű dolog, hanem annak megfelelően rendeződik össze az információ, és sűrűsödik össze. Most erről eszembe jutott a kristálykoponya, annyi minden van ilyenkor, hogy tulajdonképpen a kristály, de csak a kristályokról beszélünk. Mik a kristályok? A kristályok évmilliók alatt képződnek, kristályosodik az információ. Tehát ugyanezt történik, vérkristályok vannak a szervezetedben, kristályosodik tulajdonképpen az információ, és egy látszólag megfogható hústest kompozíciót hoz létre, amiben az áramlás, az élet maga, és a tudatosság, és a tudat maga, ez az egész. És ugyanez a sors is, ami ha valami gondolatban van, a gondolat is a te sorsod, az érzésed is ugyanúgy benne van. De azt tegyük már tisztába, mert hogy ugye vannak azok az emberek, akik szegénységben élnek. Na, és akkor tehát, hogy ők meg azt mondják, hogy nekem ez a sorsom, nekem ez a keresztem. De akkor aki nem spirituális, ő is spirituális. Nem tud más lenni, persze. Persze, csak vannak a tudatosságnak különböző nevezzük szinteknek, bár ezt a szót sem szeretem, inkább rétegei, nevezzük rétegeknek. És hogy hogyan alakul, vagy miért egy olyan területre érkezik, vagy öt formát valaki, vagy születik, ugye, megtestesül tulajdonképpen, összerendeződik az információ, ez a vonzás törvényének megfelelően, tehát amilyen a tudat, mondjuk úgy, hogy a tudat egy egység, egy egész, maga az élet. Amikor megnyilvánul, akkor jön létre a dualitás, ketté osztódik. De még a dualitásban is vannak egységek, tehát ezt megint nagyon nehéz tudom felfogni, mert mondjuk mi vagyunk a 3-4 dimenzióban, itt még nagyon erősek a polaritások, és a dualitásnak a lehetősége. Viszont ahogy a tudatosságod meghaladja ezeket a rétegeket, annál egységesebb a kép, annál egységesebben éled meg, és látsz rá a teremtésre, és az egész történetre, és az összefüggésekre, és az átmenetekre, az összekapcsolódásokra, a csomópontokra, stb. De még itt is van dualitás, még ott is van. Tehát polaritás nélkül nem lenne egyáltalán teremtés. Tehát ha önmagába visszahúzódna, akkor egyszerűen csak maga a lét lenne, és kész, nincs semmi. Ugye, mint ahogy a Biblia is írja, de ezekre sem szoktam nagyon csak inkább hivatkozni, vagy egy rámutatás az, hogy kezdetben vala az ige, és így tovább, ugye? Tehát, hogy kezdetben még semmi nem volt. Aztán lett, ugye, hogy legyen világosság. Tehát a fény is abból jön, de az már egy megnyilvánult része a teremtőnek, nevezzük akkor forrásnak, ugye, ahogy én szoktam, tehát a mindenség forrásának. Ilyen értelemben már vannak széttagolások, vagy széttagolódások, és akkor ebből jön létre, mint az életfája, ugye, hogy az ágakra, tehát hogyha megnéz a családfát, és akkor majd visszamegyünk a transzgenerációs oldásokhoz, hogy ez hogyan működik, meg minden, mert rengeteg téma van, és ezek mind összefüggnek, tehát az nagyon-nagyon érdekes dolog, és hogy ezek a szerte ágazások tulajdonképpen mindig kinő valahol, ugye, hát ha megnézed a természetet, ott van minden, amint fent, úgy lent. Tehát, hogy kinő valamiből valami, kiágazik, és abból is kinő, de mégis hozzátartozik a fő áramláshoz, a fő áramlathoz, de abból nő ki mindig, és mindig ad is hozzá valamit, ugye, abból, amiből kinő. Na, így történik tulajdonképpen az emberi lét is, hogy amikor egy megtestesülés történik, az egy információs csomag, amiben a testedben, a sejtszintig minden szerved őrzi a mindenséget, a teremtés történetét,
a te létezésedet, magát a létet, mindent őriz, de le van kódolva. Ugye nem véletlenül nem emlékezünk azért, mert egyéni szinten szeretné megtapasztalni magát a forrás, végtelen kifejeződésében, de egyéni folyamatokon keresztül, amiből létrejönnek a csoportok az azonos szinten lévőkből. Ugye, ebből jön létre egy nagyobb egész, és egy még nagyobb, és egy még nagyobb, majd mikor már akkorára tágul, akkor egyszer csak önmagára ébred, és azt mondja, úristen, ez is én voltam, ez is, és úristen, több milliárd ember, vagy akár létező, vagy más dimenziók, ez a dimenzió is én vagyok. Tehát amikor ez így elkezd kiforni. Na most, amikor leszületik valaki, akkor az egy olyan pici ága, olyan része, amiből kinőtt, és oda viszi ezeket a generációs mintázatokat, ugye azokat a traumákat is, azokat a negatív dolgokat is, amiket abból az ágból tulajdonképpen létrejött, és ezért hozzá is csatlakozik, hozzátartozik. És tulajdonképpen annak megfelelően választhat szülőket, helyszíneket, színpadot, szereplőket, hogy ő ezt a szintet megtapasztalja, és meg tudja haladni ezt a szintet a tudatosság fokán. Ha meghaladja, akkor már azzal is több, ugye nyilván azokkal a tapasztalatokkal, amikkel leszületett, akár ugye hozhatunk, nevezzük előző életeknek, de hát különböző más információk is, és csatlakozol azokból, mert a mindenségből leszedett, hogy na akkor te mit szeretnél? És akkor van, amikor hiába a megtestesülésedben, hiába szeretted volna, azt nem fogod tudni megugrani. Valahol elbuksz. Nem emlékszel, és csinálsz karma dolgokat, ugye? És akkor azt mondod, hogy ja, hát hoppá, ugye amikor meghalsz, akkor megint visszakerülsz, és rálátsz erre az egész, hogy igen, hát ez volt a terv, csak valahogy nem úgy alakult, mert ott van szabad választásom. Na és ez a szabad választás, ez egy nagyon érdekes dolog, ezt nagyon sokszor megkérdezték tőlem, hogy van-e szabad választás, vagy szabad akarat, vagy stb. Igenis, meg nem is. Megint ugyanezt tudom mondani. A szabad választásod az, hogy megválaszthatod, hogy milyen körülmények közt, milyen tapasztaláson keresztül, milyen irányba, milyen mélységbe, milyen magasságba szeretnéd azt az információt megtapasztalni, amivel lejöttél, amivel megtestesültél, és amit tartalmaz az a részed, ami az egységből most jelen pillanatban egy tudatossági fokon van. És akkor így van az, hogy valaki igen egy szegénység, de végig fogod járni mindet, mert olyan nincsen, hogy kihagysz valamit. Tehát mindent meg kell tapasztalnod, és amikor végigmész, ezért szokták azt, hogy vannak öreg lelkek, vagy fiatal lelkek, akik még esetleg nem voltak a fizikai dimenzióba, ugye megtestesülve, hanem mondjuk más létezési formákban, de most akkor azt választotta, hogy na hát akkor nézzük meg, hogy akkor ez a dimenzió milyen. És akkor ennek is van egy ilyen körforgása. Na most tulajdonképpen így alakítod a sorsodat, mert a sorsodat felül lehet írni. Meg tudsz haladni dolgokat. Nálam például ez történt. Ezért nagyon sok minden, ami le volt írva, az nem úgy, vagy nem olyan formában, vagy egyáltalán nem. De ez is teljesen jó. Ez is csak egy irány, és minden egy irány, mint ahogy most itt beszélgetünk, és ez is egy irány, amiről beszélek, valakinek tud adni, hozzáadni, valakinek meg még nem biztos, hogy ez az információ szükséges, vagy jó-e a számára éppen most. Lehet, hogy majd később. Nem lehet tudni. Tehát, és ebben vannak azok a mozgások, amik ugye az őserők tartanak fenn, mint a föld, a tűz, a víz, a levegő, ugye, és az éter. Alapvetően az éterben van minden. Tehát az a szeretet tere, vagy hogy mondjam, a szeretet öble, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Ezért van az, hogy minden szeretetből fogad, még a legcsúnyább dolog is, a
legádászabb dolog is, amire azt gondoljuk, mert ezek csak gondolatok, megítélünk helyzeteket úgy, hogy nem is tudjuk, hogy honnan jött, kicsoda, mit hordoz magában, milyen információja van, mit csinált előző életében, mit tudom én, tehát hogy egy csomó mindent nem tudunk, csak amit a mi szűrőnkön, a látásmódunkon keresztül képesek vagyunk felfogni, és akkor itt van a Matrix, ugye? Ez a Matrix. Nem az, hogy most innen ki kell törni. A saját mátrixodat kell megtörnöd. Azt a tisztánlátást kell előtérbe helyezned, hogy lásd a valóságot. És a mája és az illúzió, az a mátrixon belül az, hogy nem tudjuk megérteni a másikat, nem tudunk egy hullámhosszra kerülni, nem tudjuk kikommunikálni. Sokszor magunknak is hazudunk, hát magunkat is becsapjuk, ugye? Hát hárítunk, bedugjuk a homlokba, én nem, stb. Így van. Tehát tulajdonképpen ilyen értelemben a sors te magad vagy, de van sorsod, mert az a sorsod, az az információs csomag, amivel összességében az a részed az egészen belül tartalmazza ahhoz, hogy az a kis egyénileg is meg tudja tapasztalni magát, és majd felébredjen arra, hogy ő tulajdonképpen az egész nagy maga. És ugye ehhez kapcsolódnak majd, ugye ezt majd a következőbe folytatjuk, hogy akkor a csakrák, az életterületek hogyan mozognak, hogyan alakítjuk a sorsunkat, ezek hogyan befolyásolják ugye a csakrákon keresztül, hogy mit tudunk annak érdekében tenni, hogy a korlátainktól megszabaduljunk, mit tudunk tenni azért, hogy egy magasabb szinten éljük az életünket, vagy sokkal tudatosabban éljük az életünket. Ez volt akkor ma a sors feladat, nem feladat, a sors, tehát hogy van a sorsunk. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk ma is. Sziasztok! Sziasztok!